Ajaj, már megint jött valami. Én is még most fogom meglátni. Óvatosan bontjuk ki, nehogy megsértsünk itt valamit. Eléggé púpos csomag. Ajaj. Van egy szatyor is benne. Ez a fekete kabátka. Mindjárt mutatom a többit. Újra kell vegyem a videót, mert azt sem tudtam, hogy mi van a csomagban, mert kaptam egy meglepetés csomagot van az irányba. Szóval ő az új kollekciója lesz. És nézzétek, 2XL is van, mutatom a rucit. Én most látom, hogy először ez az új kollekció. Na, jó az anyaga, olyan kis cuki, nézzétek. Mi történt még itt a meglepetés csomagban? Volt ebből egy pusákosból, egy SS, a barnájából egy L-es, jött a kedvenc ruhátokból egy kék színű, 2-es méret, nagyon szerettétek. Ez az A-vonalú ruha. Jött egy felsőske, kék színű, nem tudom milyen méretű, majd kiderítem. Itt meg lehet kötni. Jött egy kabát, egy fekete kabát, szépen. Ő egy SS méret. Igaz, hogy mellény van ráírva, de ez egy kabát. Látjátok. De van újabb. Még van egy fehérem is. És ő rá is mellé volt ráírva, de ő is egy kabát. De jó. Halál. Meg megjött a rendes kabátja is a Nazirának. Mutatom. Rendeltem egy-egy próbát. Szerintem csak a feketéből rendeltem végül. Így néz ki, van egy kis zsebe. Itt van egy Nazira felirat. És szerintem ennyi felirat van rajta. Hogy mutatom még miért, mert én sem tudom. Ez a Zella ruhának a hosszú ujjú változata, meg itt felülről jön már neki ugye ez a forrós rész. Ő egy L-es. Ő a pusákos nacinak a L-es változata, feketének. Van még itt még egy olyan Zella ruha utánzat, amúgy ő neki Sara a neve, ő egy M-es. Ő egy L-es. A Zella ruhát is imádtátok, szóval meg jött ebből a ruciból. Ő S-es. Ő L-es, ő pedig megint csak SS. Na csajok, gyertek vásárolni, megjöttek az új dolgok.